Kokárda készítésre hívta két héten át a szatmárnémeti magyar ifjúsági kezdeményezés a város diákjait. A nemzeti ünnep egyik jelképét így több mint 300 tanuló készíti el az ifjúsági szervezet székhelyén. Osztályfőnökük kíséretében érkeznek az ötödikes diákok a kokárda készítésre. A második az az elterjedt általánossá vált kokárda. Mielőtt nekiláttak a kézműveskedésnek, a szalagrózsa különböző alakjait és rövid történetét is megismerték. Megnéztük ugye, hogy a kokárda először a francia forradalom idejében terjedt el. Ugye ők, ha jól olvastuk, és hogyha helyes az információ, akkor inkább a kalapon hordták. És ugye a magyar forradalom alatt ugye a Petőfi és a Jókai Móra szerelmeiktől kapták ugye ezt a kokárdát, és ők pedig a kabátjukra tűzték baloldalra. A gyerekek ügyesen fűzték a cirnát a piros-fehér-zöld színű szalagba. Közben hazafias énekekkel hangolódtak a nemzeti ünnepre. Ez egy fontos ünnep számomra, mert az emberek, akik harcoltak a szabadságért, azért harcoltak, hogy nekünk jó legyen. A Magyar Ifjúsági Kezdeményezés harmadik éve szervez szatmárnémeti diákjai számára csoportos kokárda készítést. Két héten át a város összes iskolájából érkeznek gyermekek, ahol anyanyelvi oktatás folyik. A kokárda készítést azért szervezzük meg, hogy minden egyes magyar gyermek, aki eljön hozzánk is kokárdát készít, megismeres az 1848-as történelem forradalmának egy nagyon fontos szegmensét, és ezáltal jobban átlássa, illetve megtudhassa, hogy a nemzetnagyjai miket kellett megszenvedjenek azért, hogy ők ezt a szimbólum jelképet tudják hordani. A résztvevő gyermekek saját készítésű kokárdáikat tűzik majd ki a kabátjukba a március 15-i ünnepségen. Az akció március 13-áig tart a Szamosparti városban.